Ebben a videóban röviden bemutatom, hogy miként lehet a NAV online számla felületen új technikai felhasználót létrehozni, mely a szoftverek, mint például a DimSQL program, vagy webes alkalmazások, mint az e-számvitel.hu és a NAV közötti gép-gép kommunikációhoz szükséges. Üdvözöllek újra a csatornámon! Ha még nem találkoztunk, engem Emmának hívnak. A csatornán a Dimenzió Kft. Által készített programok használatához találtok bemutatókat és hasznos tippeket. Vágjunk is bele! Adózónként legalább egy technikai felhasználót kell létrehozni, de ha több számlázó vagy számviteli programot használsz, mindegyikhez hozzárendelhetsz egyet-egyet. Technikai felhasználót csak ügyfélkapus hozzáféréssel rendelkező elsődleges felhasználó, azaz maga az adózó, törvényes képviselő vagy a NAV-hoz bejelentett állandó meghatalmazott tud létrehozni. Első lépésként indítsd el kedvenc böngésződet. Én a Google Chrome-ot fogom használni. A címsorba írd be az onlineszámla.nav.gov.hu címet. A bejelentkezés gomb kiválasztása után válaszd az elsődleges felhasználóhoz tartozó bejelentkezéskővel lehetőséget, majd ott egy tetszőleges azonosítási módot. A sikeres bejelentkezést követően, amennyiben több adózónál rendelkezel képviseleti joggal, először válaszd ki a kívánt adózót, majd a mellette lévő megnyitás gombot. Ezt követően a felső menüsorból a felhasználók menüpontra kattints. A megjelenő képernyőn látod a már létező, elsődleges, másodlagos és technikai felhasználókat. Új felhasználót a felhasználókezelés gombra kattintva tudsz létrehozni, mely átirányít a NAV felhasználókezelő alkalmazásba. Itt válaszd az új felhasználó majd a technikai felhasználó alatti létrehozás gombot. Először meg kell adni egy minimum 8 karakterből álló, ékezetek nélküli jelszót, amelynek tartalmaznia kell legalább egy kis és egy nagy betűt is. A technikai felhasználó beazonosításához tetszőleges megjegyzést is adhatsz, például a számlázó program nevét. Nagyon fontos a technikai felhasználó jogosultságainak helyes beállítása. Kimenő számla adatszolgáltatáshoz, valamint kimenő és bejövő számla adatok letöltéséhez, például a DimSQL programban, NAV online számla könyveléshez vagy iktatáshoz, NAV lekérdezéssel, kizárólag az online számla melletti jogosultságokkal kell foglalkoznod. A számlák kezelése jogosultság a kimenő számlák gépi adatszolgáltatásához szükséges. Amennyiben az új technikai felhasználót nem használod számlázásra, nem szükséges ilyen jogosultságot adni. Ez igen gyakori például abban az esetben, ha könyvelő vagy könyvvizsgáló részére hoznak létre technikai felhasználót, kizárólag számlák lekérdezéséhez. Ehhez szükséges a következő két jogosultság. A számlák lekérdezése és saját számlák lekérdezése közül csak az egyik választható, egyszerre mindkettő nem. A számlák lekérdezése lehetőséget ad a bejövő, valamint az adózó összes technikai felhasználója által a NAV felé beküldött számlák lekérdezésére, az online számlarendszerből. A saját számlák lekérdezése szintén engedi a bejövő számlák adatainak letöltését, de a kimenő számlák közül kizárólag az adott technikai felhasználóval beküldött számlák lekérdezésére lesz lehetőség. Korlátozás nélküli használathoz mindenképpen a számlák kezelése és számlák lekérdezése jelölő négyzeteket válaszd. A jogosultságokat később is bármikor módosíthatod, szükség esetén bővítheted az e-áfa rendszerhez történő hozzáféréssel, valamint az online pénztárgép naplóállományok kezelésével. A mentés gombra kattintva sikeresen elkészül az új technikai felhasználó. A megjelenő felhasználónév, XML aláírókulcs és XML cserekulcs mezők tartalmát a másolás gombok segítségével tudod a vágólapra másolni. Továbbá lehetőséged van a QR kód generálása gombbal a technikai felhasználó adatainak megosztására is, amely a jelszó kivételével az összes szükséges információt tartalmazza. Ezeket az adatokat kell majd beilleszteni a számlázó program, illetve az adatlekérdezésre használni kívánt szoftver vagy alkalmazás megfelelő mezőibe. Ezeket a következő videóban fogom bemutatni. Azért, hogy ne maradj le a friss tartalmakról, kérlek, iratkozz fel a csatornánkra, és kapcsold be az értesítéseket is a kis csengőre történő kattintással. Köszönöm, hogy végignézted ezt a videót. Találkozunk a következő részben.